Köszöntöm nézőinket, az Öböl Televízió híradóját látják. Először nézzük fontosabb híreinket röviden. Területfejlesztés, bemutatták a megyei koncepciót. Költségvetések, Balatonfűszfő és Litér is elfogadta az idei számokat. Helytörténet, vetélkedőt szervez a Balatonkenesei Kultúraháza. A Veszprém megyei önkormányzat elkészítette a 2014-től induló uniós költségvetési ciklusra vonatkozó területfejlesztési koncepciót. A dokumentumot pénteken mutatták be az érintett településvezetőknek. Az előkészítés során az összeállítást végző szakemberek a megye minden járásában tartottak fórumokat. A megyei önkormányzat alelnöke köszöntötte a Szent István teremben tartott fórum résztvevőit. A rendezvényen mutatták be az aktualizált településfejlesztési koncepciót, amit a közgyűlés az elmúlt év utolsó napjaiban fogadott el. Polgár Dimre kitért arra, hogy el kell készíteniük a megyei operatív programot, amihez folyamatosan kapnak projektötleteket, véleményeket. A közelmúltban minden járás területén tartottak egy-egy konzultációt is. A mai rendezvényre a megye meghatározó vállalkozóit és társadalmi szereplőit hívtuk meg, hogy közvetlenül elmondhassák véleményüket a jelen pillanatban már meglévő véleményekkel és ötletekkel kapcsolatban. Az alelnök elmondta, hogy az új uniós költségvetési ciklusban a megye 21,5 milliárd forint felett diszponálhat, a megye székhely 6 milliárdot költhet el, a járások központjai városkörnyéki fejlesztésekre pedig összességében 17 milliárdot. A megyei önkormányzat főjegyzője is köszöntötte a jelenlévőket, dr. Imre László kiemelte, ezeknek a forrásoknak a felhasználásához kell az operatív program, aminek mostanra készült el egy munkaközi vitaanyaga. Most érkeztünk el ahhoz a fordulóponthoz, hogy az első olyan anyagot tudjuk a nyilvánosság elé tárni, ami már vitára alkalmas. Gyakorlatilag a mai rendezvény lesz az első olyan komolyabb szakmai vita, amely az elmúlt időszakban beérkezett javaslatok, észrevételek feldolgozása alapján indul. A megyei operatív program elfogadásának a határideje a mostani jogszabályi keretek között pedig április 30-áig kell, hogy a közgyűlés elé kerüljön. A területfejlesztési programot a tervező cég képviselője mutatta be a jelenlévőknek. Kiemelte, hogy a gazdaságélénkítés és a munkahelyteremtés kiemelt prioritást kap. Ezen kívül a természeti erőforrások fenntartható fejlesztése, a városok ellátó központ szerepének növelése, a környezetbarát közlekedés előtérbe állítása és a lakosság életminőségének javítása kapnak kiemelt szerepet a dokumentumban. Elfogadta az idei költségvetését Balatonfűszfő. A dokumentum szerint a város gazdasági helyzete stabilizálódott. A mindösszesen 11 millió forintos jelenlegi hiányt a tavalyi év pénzmaradványából pótolni tudja az önkormányzat. Az ülésen még néhány apró változtatást hajtott végre a testület a költségvetés tervezetén. Fél millió forintos keretösszeget különítettek el a helyben működő egyházak támogatására, 400 ezret a rendőrségnek és egy belügyminisztériumi pályázat őrészére 5 millió forintot. Ezekkel a változtatásokkal a többség elfogadta a rendeletet. A pénzügyi bizottság elnöke biztonságos gazdálkodásra számít idén, de továbbra is hiányolja az előremutató stratégiai tervezést a dokumentumban. Mindenképpen elmondható, hogy a 2014-es lesz az első olyan költségvetés ennek a testületnek az életében, amely teljesen biztonsággal tervezett költségvetés volt. Nincsenek benne olyan számok, olyan bevételek, amelyek esetlegesen csak a kiadások fedezete miatt került be, nem pedig valós teljesítést akar. Azt gondolom, hogy ezzel a város működni tud. Ennek ellenére én a költségvetést az idei évben sem tudtam megszavazni, ennek viszont továbbra is az az oka, mint minden évben, hogy az én városvezetési elképzelésem, gondolkodásom egy város működéséről az más típusú költségvetést, illetve egy más típusú szervezeti felépítést igényelne. A testület tárgyalta a Balatonfűszfői Tér Turisztikai Egyesület kérelmét is. A beadvány szerint az egyesület szeretne egy nagyobb és a jelenleginél korszerűbb információt,
információs irodát felépíteni, és ehhez az önkormányzat anyagi támogatását kérték. A turisztikai egyesület egy 15 millió forintos támogatási összeggel keresett meg bennünket, új turinform irodát szeretnének létrehozni. Ebből az összegből azonban sajnos forrás nem jelöltek meg, és a testület ugye a költségvetés tárgyalásakor világosan látta, hogy erre most nem tudunk keretet biztosítani, de azt azért szeretném hangsúlyozni, hogy a testület fontosnak tartja, hogy a helyi turisztikai egyesületnek egy vendégek számára mindenképpen elfogadhatóbb megoldást találjon a jövőben. A fejlesztésre további variációkat dolgoz ki a hivatal, és a szezonban biztosan jelentkező problémák megoldására is javaslatot tesznek a következő ülésre. A képviselők hozzájárultak, hogy a volt óvoda épülete mögött 300 négyzetméternyi területet az ingatlan új tulajdonosa megvásároljon. Támogatták a Városgondnokság kérelmét is, miszerint 2 millió forint értékhatárig egy teherautót vegyenek. Tárgyaltak továbbá az intézmény esetleges elköltöztetéséről is. Ezzel kapcsolatban felhatalmazták a polgármestert, hogy kezdjen tárgyalásokat a Nitrokémia ZRT-vel a volt bérszámfejtő épület és környékének bérbevételéről. Az ülésen elhangzott, hogy a határozat az előkészítésről szól, további megoldási javaslatokat is kidolgoz a hivatal. Megszavazták a költségvetés idei számait a litéri képviselők. A település 2014-ben is biztonságosan működhet, és fejlesztési források is rendelkezésre állnak. Az ülésen döntés született a község középtávú fejlesztési tervéről is. A testület tárgyalta és elfogadta a Király Szent Istvánnal közös önkormányzati hivatal dolgozóinak illetmény kiegészítéséről szóló előterjesztést. Ez szerint az alapfokú végzettségűek az alapilletmény 20, míg a felsőfokúak 10%-ának megfelelő emelést kapnak. A hivatal költségvetését is egyhangúan megszavazták a képviselők. A település költségvetését kismértékben módosították, a rendőrkapitányságnak 200 ezer, míg a helyi értékbizottság működéséhez 300 ezer forintos támogatást adtak. Beépítésre került egy kulturális eszközbeszerzést célzó pályázat önrésze is, amit külön soron kell szerepeltetni a dokumentumban. A polgármester stabil, biztonságos gazdálkodásra számít az idei évben. Ezt talán azért is tudom mondani, mert a több mint 630 millió forintos költségvetésünkből 343 millió forint az, ami fejlesztésre, beruházásra fog fordítódni, és emellett pedig még van egy 21 millió forintos általános céltartalékunk is a teljes működési költségvetésen kívül. Ez azt jelenti, hogy egy beruházás tekintetében, ami ez a nagy összeget takarja, az nem más, mint egy már megnyert kerékpárút pályázat, hiszen célunk az, hogy idén a beruházás elinduljon, és meg is valósulhasson a fő beruházási részelemei. A másik, amit szintén tavaly nyertünk, 2013-as évben, és tavaly már elindult a beruházás, de idén fog megvalósulni teljes egészében, pedig az új termelői piac. Saját forrásból is terveznek beruházásokat. A testület még 2013 évelején határozta el, hogyha lehetősége nyílik rá, akkor a még murvás, de már lakott utcákban elkezdik az aszfaltozást. Így például a Bem utca folytatásában lévő új házsor előtt, a Nyárfa utca Zsák utcai részénél, valamint a Hold utca egy szakaszán kezdődhetnek el a munkálatok. Pedig plusz igényként merült fel, hogy a Táncs utca végén lévő fordulót szintén aszfaltozzuk le. De ugyanilyen beruházás lesz az idejében a közvilágítás fejlesztés is, és ugyanilyen beruházás a két darab buszváró, amíg nem az új átépített buszvárónak a megépítése is. És emellett még sok kisebb, apró fejlesztéseket is fogunk megvalósítani a településen, úgyhogy mellette biztonságosan tud mind a hivatal, mind pedig a művelési jelzés, mind a falugondosság, és nem utolsó sorban az óvoda is működni. És ugyanúgy, ahogy eddig is, természetesen a támogatást tudjuk biztosítani a református általános iskolánknak, mind az étkezés rezsi költségeink a finanszírozása, mind pedig az idejében a költségvetésünkben be van tervezve a szeptemberi tankönyvtámogatási, 70%-os tankönyvtámogatás összege is. A 2017-ig vonatkozó középtávú fejlesztési tervről úgy döntött a testület, hogy csak a ciklus végéig töltik fel elképzelésekkel. Az ülésen elhangzott, nem kívánják megkötni az ősszel felálló új testület kezét. Döntés született a helyi szavazatszámláló bizottság tagjairól, és rendeletet alkottak a képviselők a civil szervezetek támogatási rendszeréről.
A legfényesebb érmet akasztották az U16-os lánytenisz válogatott tagjainak nyakába Csehországban, ahol a Gálfi Dalma, Stollár Fanni és Udvardi Panna összetételű csapat nem talált legyőzőre, és ezzel 2009 után újra Európa-bajnok lett a korosztályos lánycsapat. A Pelva Gábor vezette egység előbb a házigazdákat, majd az olasz válogatottat győzte le. A döntőben az oroszlányok várták a mieinket, akik megismételve a hollandiai selejtezőben mutatott remek játékot, most is legyőzték ellenfeleiket. Így a kontinens legjobb U16-os csapataként megérdemelték az aranyat. Elkezdődött a felsősi vöröskő templom dombjának rekonstrukciója. A katolikus egyházközség pályázati forrás felhasználásával az önkormányzat előfinanszírozásában teszi rendbe a területet. A munkálatok tavaly év végén kezdődtek el. Az Árpád-kori vöröskő templom mellett már javában zajlanak a munkálatok. A műemléki környezet miatt folyamatos régészeti felügyelet mellett dolgozik a kivitelező. A helyi római katolikus egyházközség az Európai Mezőgazdasági és Vidékfejlesztési Alaphoz nyújtott be pályázatot, és nyert el 17 millió forintot. A megvalósításban az önkormányzat is ad segítséget. Amikor nyilvánvalóvá vált az, hogy megnyerték a pályázatot, akkor megkeresték az önkormányzatot is, hogy a megvalósításba, illetve az előfinanszírozásba segítsünk nekik. Akkor a képviselőtestület, de egyébként most is úgy gondolta, hogy ez a falunak egy olyan frekventált helye, ami bár nem az önkormányzat, nem a közösség tulajdonában van, hanem az egyház, az szintén egy közösség, csak egy kisebb közösség, de mint egy közparkként funkcionál ez a terület, tehát az önkormányzat is próbált, amiben tudott segíteni abban, hogy vagy ahhoz, hogy megvalósulhasson. Tavaly decemberben kezdték el a felújítást, ami a 2011-ben rossz állapota miatt elbontott egykori katolikus legényegylet későbbi művelődési ház helyén és környékén folyik. A legnagyobb építési feladat a terület déli oldalán lévő lépcső és az ottani támfal rekonstrukciója, amivel már jól haladnak a munkások. Ennek ugye egy jó része már elkészült, tehát a támfalakat olyan módon erősítették meg, teljesen elbontásra kerültek, és egy vasbeton hátsó új támfal lett, ami majd nem sokára egy régihez teljesen hasonló, vagy azzal teljesen megegyező terméskő előfalazatot fog kapni. Nyilván azért, hogy tájba illő legyen, tehát ugyanazt a hatást írjuk el, mint a régivel, csak statikailag teherbíróbb lesz, és nem dülöngél úgy, ahogy volt rá példa az utóbbi években sajnos, hogy egy-egy szakasz ennek a támfalnak kidőlt az útra. A pályázatban érintett területen egy alacsony 40 centis támfalat is kialakítanak, ezen ülőfelület is lesz. Rendezik a pince lejáratának környékét, ide is kerülnek ülő alkalmatosságok és kerékpártároló. Kijelölnek egy kis sétányt, és minden támfal tetejét téglaborítással látják el, valamint új korlátokat is felszerelnek. Előkészítik a díszvilágítás kiépítését is, ugyanis a mostani program csak az első üteme a teljes rekonstrukciónak. A tervek már készen állnak a templom közvetlen környékének rendbetételére, ehhez azonban még várják a pályázati lehetőségeket. A kultúrházakat népszerűsítő országos programsorozathoz kapcsolódva Balatonkenesén március 1-én családi napot és helytörténeti vetélkedőt szerveznek. Az esemény apropóján egy kisfilm pályázatot is meghirdett a kultúraháza. Rövid, amatőr felvételeket várnak, amiknek a mondani valója az, hogy miért is szereti a készítő Balatonkenesét. A Kultúrházak éjjel-nappal nevet viselő országos programhoz csatlakozott a Balatonkenesei Kultúraháza. A kezdeményező Magyar Népművelők Egyesületének és partnereiknek az a célja, hogy a kulturális intézményeket népszerűsítsék. Kenesén többek között helytörténeti vetélkedő lesz. A korábban tervezetnek megfelelően a helytörténeti vetélkedőt bonyolítjuk le ezen a hétvégén, tehát március 1-én, amelyre még mindig várjuk a csapatok jelentkezését. Szerencsére már jó néhány csapatunk van, úgy tűnik, hogy a helytörténet most így a pályázatainknak, a múzeum látogatottságának, talán a Kenesei időutazás című könyvnek köszönhetően is egy kicsit népszerűbb lett, és
és elég sokan vannak, akik már jelentkeztek, de még nyitva van a lehetőség, mindenki előtt várjuk az érdeklődőket. Három fős csapatok részére hirdettük meg a helytörténeti vetélkedőben való részvételt, vagy két felnőtt és egy diák, egy gyermek részvételére számítunk, vagy ha könnyebb úgy összeállítani a csapatot, akkor egy felnőtt és két gyermek-diák csapat összeállítással is lehet nevezni. A szervezők, akik 15-20 csapat indulására számítanak, segítséget is adnak a felkészüléshez. A kultúrakenese.hu, illetve a könyvtárkenese.hu internetes oldalakon mindenki megtalálhatja a válaszokat a majdani kérdésekre. A vetélkedő mellett igazi családi napot is tartanak, és egy kisfilmes pályázatot is meghirdetnek. Azt szeretnénk, hogyha nem csak azok vennének részt a programokon, akik a helytörténeti vetélkedőre jelentkeznek, hanem mások is. Egyrészt lesznek gyerekprogramok, játszóházi programok, felnőtteknek szóló programok is az este folyamán. Másrészt egy külön kis versenyt is hirdettünk, amelynek egyik eleme a videófilm készítő verseny. Maximum egy perces felvételeket várunk, és stílusosan ehhez a naphoz kapcsolódóan és a helytörténeti vetélkedőhöz kapcsolódóan az a kérésünk, hogy az legyen a filmnek a címe és a mondani valója, hogy miért szeretem Balatonkenesét. A legjobb alkotásokat az Öböl Televízió műsorára tűzi. Ezen kívül már a hétvégén elindul egy pontgyűjtő verseny. Ennek keretében a város több intézményében, mint például a tájházba vagy a könyvtárba várják az érdeklődőket. Ott pontokért cserébe szintén helytörténeti jellegű feladatokat kell megoldani. A legjobbak elsején ajándékot kapnak. A segítség mellett a program részleteit is a már említett kultúrakenese.hu és könyvtárkenese.hu internetes oldalakon találják meg. Most pedig következzenek fontosabb híreink, még egyszer röviden. Területfejlesztés. Bemutatták a megyei koncepciót. Költségvetések. Balatonfűszfő és Litér is elfogadta az idei számokat. Helytörténet. Vetélkedőt szervez a Balatonkenesei Kultúraháza. Híradónk után jön közéleti magazinunk, majd egy Magyarország termálvizeivel foglalkozó előadást láthatnak. Látogassák meg internetes oldalunkat, itt a tudósításainkat és korábbi híradóinkat is megnézhetik. Kövessenek minket a Facebookon. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!